Hogyan mondjuk ki? Csak nem Melindára gondolsz. Mit is beszélek én? Egy ilyen unott hideg embernek az érzéseimről. De hallgass el, Melinda aminap megszállt, mikor komoran néztem el. És ezt sóhajtottak. Miért nem maradt hazájában? Ebből az ördögácsot szeret. De még sírt is. Nevetés és sírás. Ugyanúgy jelenti az asszony. De azt nem sem néz. Lehet, hogy az azután, mint bármi hitvesek kikosan. Ugyan már, az asszonyok nem a hűségből híresek. Melinda is csak egy asszony. És melyiket szerinted főni fogja? Ötöt a nagyúri hivatal. Eltudja valaki. Nem, bár rögtön észre fogja venni szándékot. Szerelmes vagyok, és úgy is meg fogom szerezni az édes asszony. A hitves Kádár. Ó, a szerelem elveszünk. Nincs kioktatásra szükségem. Távozz tőle! Lásd, leereszkedem hozzád. Magam kerestelek fel, hogy megmondjam. Semmilyen alapvalóm nem áldozom fel kedvedért. Ezért holnap haza. Csak addig célomat elérjem. Nézd, itt óra megyek volna úgy forró mennék. Hát hol a szabadmad a érzés? Ördög és pokol! Mind gyáva népség itt egyszerűen. Ez szépen magyar. Magyar! Szabad szeretne lenni, de birkamó fű, ahogy a királyné ne nyomja a főcét az orrukon, amitől majd meghullad. Hát tartjalóvá egy nemzetű! Hogy tűrik, hogy idegenek húzzák az alfalávalót, és saját hazánkban földön tudok járni? Bán, hát mi lehet? Petúr, vigyázz a nyelvedre! Mindenki téged néz! Ne szítsd a békétlenséget! A békés ember bolond, mert a békés tűrészözben elvég nemzetünk. Ó, ördög és pokol! Ember, ne kiabálj! Mindenki téged néz! Ki? Hol? No, nem is beszélek tovább, mert mindenki mondott szót kifordulni. A nagyasszony pedig csak a saját népét, a meráliak kedvét esik. Itt a magyar csak hátul hullott, és jó szó, figyelmetlen. Hát honnét akarsz akkor magadnak barátot? A sem a magyar, sem a merálit nem akarod. Én és a meráliak, tűz és tűz, sosem fér meg egymással. Egyetlen reménységem a ti hugotok, felesége a magyarnak. Ő hallgat Melindára, Melinda pedig rá. Milyen férfi vagy te, hogy egy asszony kell célod eléréshez? Hát a nemzeted! Ne botkancs, ne ingerelj! A nemzetbecsületnek nagyon kényes dolog. Ha megsértik, össze fog törni, ha pedig jó szóval, az egész világot képes legyőzni. Nézd meg az itt álló magyarokat! Attól komolyan, hogy egy autót sem találnak. No, csak jönne már. Kit vársz? A nagyot. Utána üzentem titokban, hogy jöjjön haza, és lássa, mi történik. Petúr, Petúr! Ki? Nagy, amit nem forog. Játékon, a haza és Melinda. Minden végezett várok ma este a házamban.
Melinda, és mindegy Melinda, szent légy, de föld és ég mindenségem. Mi történt veled? Mi, boldog Isten, mégis az, bán a nagyon. Csak nem jobban látja Petula és Alda, mint a szerelmes. Csak nem azért járom még az országot, hogy addig itthon elvegyék az üdvösségemet. Nagy dolgokat kell szavanom. Lopni jöttem, és mivel velem van szegény anya és gyermek, Ez a királyos asszony csak azért tetéz munkát munkára, hogy szemem elkábuljon, szívem becsületeit megöljen. És most sötétben bújdosó, végételenek ébresztenének fel álmomból. Bán, ébredezd meg, megrapadtazik Bán. Te nem mered kimondani? Mondd csak ki, hogy mindjárt a sejtés, hogy van ki el tudná tőled venni Melindát. Ki lenne az? Ki lenne? Világosságot akarok, vagy elmegyek a békételenekhez. Luda nem is figyelnek rám. Én is lehet menni, hogy jön valaki. Mondj gyorsan, mit üzen? Hogy eljön, de csak múltával dicsérve. Ó, hát enyém lesz Melinda. Nem hiszem. Miért akarod ellopni más szerencsét? Ostoba. Itthon vagyunk tehát bár, és Melinda ide. Jó, csak vigyázz, meg lehet bántva szemed. Hisz ott vannak, ahol a hasznos. Ó, Melinda. Távol! Csak egy szót, Melinda. Édes Istenem, de nagyot csalódtam. Én is csalódtam. Kivel? Melindával. Mikor ide jöttem, sok udvar és szív között a te szíved volt a leglátottabb Melinda. És mikor elmeséltem, hogy fölöttél halálával jobban kellettem, könnyedültek a szemedben. Szóval, könnyeknek köszönhetem. Amióta itt vagyok, én gyerek által világosság lesz, úgy lettem én által új ember. Csak sajnálni tudlak. És sírok, mert szerelmem csak egyetlen felboldog. Bár. Ó, valaki indulat, miért kergettél ide? Ó, véghetetlen szent könyvetesség! Valaki meglátta. Csak egy szót, Melinda. Miért kell nekem még szeretni? Onnan soha nem szeretett szív. Lennél csak egyszer az enyém Melinda. Nem akarnék többé álmodni szülőnek. Hát eltakarnák ellenföldi képzelet. Olyan világban álmodom, minek két utas van. Otto és Melinda. Kérdez. Bán emlékezett. Midőnket nem megkérte. Nem rögött egyre, de egy tételre előttem. Ezt mondta. Szabad tekintet, szabad szív, szabad szó, kézbe kéz, szembe szem. Nálunk így szokta a szerelmes. Aki letérdel, az vagy imádkozik, vagy ámít. Ámító vagy, ezért megvetlek. Sokszor hívatlanul érkezik a vendég. Mi volt ez itt, Melinda? Köszönöm, nagyasszonyom, hogy idehozattál, mert szerinted nem illik egy nagyúrnénak falun lakni. S alkalmat szereztél a szegény, egyidő Melindának, az édes mulatsága is. A kis majom, néha elég engedjék, távozunk neki. Otto, mi lett? Hogy lelszi elfajdott meráni herceg, bíború bemocskolója? Gyűjtőzhet magad, néni. Egyszer minden utat elkezdesz Melindát, talán egy gyalázol. A célod nem, de módszereit utálhatom. Mivel megpróbáltalak feltenni. Mindent megtettem. Vidámság és örömet. De te tiltott gyümölcsöt akartál. Melinda. De ha így is van, nem hozhat rám szégyen. Ha Melinda bűnbelség kitagadhattam volna az országot. Ha nem vagy képes meghódítani, óriási szégyent hozol rám, és a koronát. Néni, akkor mit tegyek? Hogyan enyém Melinda szíve? Hallod, mit is foglalkozok én vele? Asszonyok! Megyek. Eredj Melindát, és kérj tőle bocsánatot viselkedésre. Mondd, hogy csak próbára akartad tenni, és csikart ki belőle elutazásod előtt egy utolsó focitát. Azon én is ott leszek, mint pohár. Ne, itt egy kis hebítet. Emez pedig nénének oldal. Mehetsz Melindát. Írtok, köszönöm. Enyém lesz hát. Hogy szemeim vakok, hogy füleim dugulva halálnak, egy királynő és Melinda. Ó, a homály elosztott, megvírat, felébredtem. Istenem, egy ilyen asszony őrzi meg magyar hazánk, aki kétféle kép beszéli gondolatait,
hát Melinda? Ó, hát a haza. Itten Melindám, ottan a hazám. A bárkit kiáltoz, szerelmem tartóztat. A szegény nép én rám bízta sorsát, s a király nevében nem ígértem zendülést. És esküszöm, a békét megtartom, még ha az életembe kerül is. És esküszöm, 2 pálcot fogok leszakasztani a hazámról és a becsületemről. Mindjárt hajtunk. És mi még nem tudjuk, mit akarunk. Hát nem ti voltatok? Kik vagy 3 órával ezelőtt? A magyar szabadságra ittak? Miért jöttetek ide hát? Innen, csak ide tekintsetek. Egy véres asszony a király szék alatt. Nincs senki át, ki velem tart? No akkor térjetek haza, és zokogjatok otthon sorsodoknál. Eljön magyar szabadság! Le a király székből, asszonyom! Utálhatos beszéd! Nem pártütés, hanem kicsi kart szabadság. Melinda. Mondd Petru, mi egy gyülekezet célja? Jó, és igazat célunk. De egy asszonynak engedelmeskedni nem fogunk. Miért? Mit védett ez az asszony nektek? Még te kérded? Csak sajnálni tudom gyengeségedet. Tudom, hogy hallottad panaszát elnyomott hazád létének. Hallottad, ahogy sír. Izzadott a nemzet, hogy a merániak hasát húzalja. A királyné kiúszta szegény magyarok kezéből a fehér. Elvette hivatalaikat, és a puszta bánnémer cifrázott fel minket. Mit védettünk, hogy az asszony kiforgat mindenünkből? Szembeszegültek hát a királlyal? Mi? A királyt imádjuk. Mindegy milyen nemzetiségű. Ha rajta van a koronánk, szentelődtünk a királyt. De egy asszonynak nem engedelmeskedünk. S úgy akarjátok a király célkében hagyni, mint gyertyút is? Kép a király maga, levetitek a trónról, hogy lehet szeretni és ölni is egyszerre? Ne élne vissza azzal, amit kapott. A trón. Amíg árpádvére folyik bennünk, azt fogom kiáltani. Üszönök, kivált a tiéd! Belőled a úgy gyűlölet, nem az igazság beszél. Miért kell a sötétben zendülni és szítani? Miért nem a törvények szerint cselekeztek? Akkor mellétek állna minden javarészésű magyar. A szabadság miatt miért jajgasson a nemzet? Ehhez a bán nem adja nevét. Sőt, emberek, most gyertek velem, mert előrébb valahol a hit parancsolat. Isten által szent a király személyen. Petru, ezt ne feledd. Öcsim, igazad. Az Isten nem segít elket királyok ellen. Legyen hát béke! Hol loptad el húgomra? Ott, ahol más, a királyné mulatság. De hadd beszélnem én miért is jön. Amíg elloptátok a bántól ezt az éjszakot, addig a falunál Otto és Melinda. Tartsuk meg vele! Látnám, a király kezedbe adta egész hatalmát. Így, hogy ne légy útjában egyeseknek, el kellett országvizsgálásra menni. Írtózatos pokolbeli büntetések. Hát értetek, német, te megnyitottad a szemem. Légy velem hidegvér. Talán meggátolhatjuk még a szörnyűséget. Talán, gyere! Talán megmarad még üdvösségem. Barátaim, ti várjatok, míg meg nem érkezem. Hazudsz! Ölj meg már! Ölj meg! Egy semmi asszony. De én nem az vagyok. Csak nem ártottam, akkor miért zeng az egész futball becsületemből? Mi hazudnak? Ó, ez szerencsétlen. Nem tudok hinni neked. Otto és te egyaránt örültetek. De bán, én bűntelen vagyok. Átadott létek is arról, mit mosolyogsz? Tudod, mit mondtál fiamnak? Adjának egy anyáért. Boldogtalan. Az pokolbéli tűz éget csontjaimat. S a királyné aludni ment. Ébredj, királyné, add vissza gyermekem. Csak nem segítettem elállni asszony. Lehetetlen. Melinda nem tudta, mit beszél. Vagy mégis. Istenem, ébredj bennem gondolat. Távol utonállal. Valóban látni arcomon. Minek is van becsület az emberek között? Való igaz, megőszültem. Megőszültem a sok jaj és panasz között. Munkálkodó légy, nem panaszkodó. Ó, Istenem,
Azért, mert eddig becsületes voltam, ha gazember lettem volna, most is szolgáld lehetnék. Nem örülsz szabadságodnak? Jó is volt az, de amióta Meráninak Mit mondasz? sok pénzre van szükségünk, és mivel mi annyit sem tudunk adni, sovány nyakunkra izmaelitákat ültettek. Ez már régbe kiállt. A jó merániak háború nélkül is kifosztanak bennünket, a zsidók eleget fizetnek, és tulajdonképpen őket nem is lehetne emberi húzónak nevezni, mert ahhoz bőr kívántatik. Azt meg a merániak maguk húzták le rólunk, és a nagyasszony, cipra, márványos házakat épített, mi meg megfagyunk kunyhóinkban. Ó, átadott! Ő csorda számra tartja gyűlövész szolgáit, éppenséggel, mint a minden halszal egy őrzőt kívánnak, sok merállni, olykor azt írja az ember, hogy nem akasztani viszik, úgy körül van véve a lélődőktől, és mely rossz csősz alig tudunk heten fogadni. Ő táncmulatságokat át szüntelen, úgy, mintha mindig, vagy lakodalma, vagy keresztelője volna, és nékünk szívünk dobog, ha egy csapár legény az utcán előbb bukkani, mivel hogy a tartozás mindjárt eszünkbe jut. A jó merániak legszebb lovon ficánkolódnak, tegnap egy keser, ma egy szőke, holnap egy fakó, nékünk feleség, és porontjainkat kell befogni, ha veszni éhen nem kívánkozunk. Ők játszanak, zabálnak szünten, úgy, mintha mindenik szagocska benne egy-egy gyomorra volna áldva, és nékünk kéményeinkről elpusztultak a gólyák, mivel hogy magunk emésztik el a hulladékot is. Szép földeinkből vadászi berkeket csinálnak, ahová nekünk belépni nem szabad. S ha egy beteg feleség, vagy egy szegény himlős gyerek megkívánná, lesújtunk egy rossz galambia, tüstén kiködnek, és aki 100 meg 100 000 rabol, bírálja részen annak, akit a szükséges garas rabolni kényszerített. Ó, szánunk keserveteket. Te szánsz, nagy, a magyar sem gondol már velünk. Szegény csak azért van, hogy szülessen, éljen, dolgozzon, éhezzen, sanyarogjon és meghaljon. Hát te vagy az. Még itt roncoltál, amikor egy rossz páncél akar téged és atyád. Veszed, fogd és boldogulj. Szép pénz. De adhatsz-e minden szűkölködőnek? Ha más nem tudsz adni, szegényebb vagy te annál, mint akinek az. Vigyázz, hogy egy zsivány elszényeddel együtt elnövök a nagy lelkiségedet is. Tibóc, kivel beszélsz? Menj, keresd meg asszonyom, hazamertek, ott elmondhatod, hogy él és még segít bán. Segíts, Bilberát, segíts rajta, hogy királyon kerestem, és mérteni, megérteni, soha nem teljesítetted egyetlen ígéretedet. Különben magadnak kerested a volt. Segíts, hogy megbánsz, nem, és ne kényszerű. Különben mindenki megtudja, kiölti meg fülöttire. Mit merészelsz? Átkozom, segítség, gyilkos! Kérhetem Melindát. Szólj, add vissza egy anyának gyermekét. Add vissza a testvért a testvérnek, és add vissza férjemet beteg lelkemnek. Szám, csak ne lennél az, amikor megállapodnál. Ti a szegény Melinda nevével egy egész családot eltöröltetek az üdvözlők sorából. Férjem megátkozta tégeket, és megátkozta gyermekünket is. Asszony, Melinda, el kell hagyni a tudba. El a fenyéskedekkel. Tudod, kivel beszélsz? Vele. Koronel befacsolója. Ki megloptak férjemet. Eltiportad a szemét, az erkölcs, és testvéri szeretetből a palotában görzét nyitottál. Asszonyok, vigyétek innen a térgolyultat! Istenem, jól mondták, hogy itt van Melinda. A hitves. Valahogy házas vagyok, de híka sem nincs. Aztán úgy gyötreni a tolva. Éjszak. Illik-e? Nem. Te rangodat megmucsolás. Illik-e? Az ártatlan gyermeket a lázadó még hálalt börtönbe küldtek. Becsületed? Nem, az én becsületem Melinda búcsújával lebúcsúzott. Tűzölted magad. Nem, ahogy azt hiszed, parancsod nélkül nem maradtam volna egy
ország királya. Az országot bejárva mindenütt csak szomorúságot találtam. Udvarod átkozza mind, veled a romlás angyala költözött Pannoniába. Ne töltünk korlátaitok! Ne hagyjuk! Vakoltam én is udvarodban, de már látok. Átköntésbe visszajöttem, és találtam, többet is. Mit sem remélek. Lehet, hogy utam innen a hóhérhoz vezet. Mit akarsz veled? Te ide hivattál, amikor égtelen hív nyomja a szívem. Te Istennek képzeled magad. Kérlek, mindenki letérjel. Hát tudd, hogy neked egy magyar sem volt soha embered. Mert a magyar csak az Isten és a király előtt térjel. A királynénak nem, mint nőnek ad tiszteletet. Ez a nő nem érdemes Endre királyom szívére, mert segíti a bulálkodót, s lenéz az ártatlan. Gonosz, hazug, légy átkozott Melindával együtt, és tegyen örökre átkozott kölketet! Melinda jó vidék, te vagy tanultuk bal nyelvére menni. Most légy Isten, és hites elvélek, hogy Melinda érdemes bánkerére. Úgy de térdenek, imádni fog. Emberek, segítség! Néné, Pattyú, a gyötöröm egész életekben a kín, hogy kövessen mindenütt fájdalmam és keserűségem. Ne legyen se élet, se nappal, légy örökre átkozott, és legyen átkozott a helye a születben. Ne várj hazámat, itt van! Én, kerítőn! Felkisz Istenem! Néné! Nagy királyné! Otto, gyilkos! A király hát oltalmazta fel. Én vagyok szabadság! Elég is! Ott hever már! Börtönbe vele! Kapjátok el őket, alattomos királygyilkosok! Kövessenek! Királyom, ahogy kérdez, elősiettem, s hoztam időben mindent. Tűzben, vérben álltak minden. Atyám Miska, királyfia menekülő mondta, hogy királynékat ártatlanul ölték meg. Tüstént rohant a nagy asszonyhoz. Jottó herceget nevezte gyilkosának. Otto! Elfogom, de az rendőrök nem van. És Petó társadalmat kivégeztük. De itt egy pártitől, rajta nem ügölték. Hálátlan! Miért figyeltétek tőle az életet? Mi? Betú! Petó? Esküszöm, hogy nem öltette. Pártüző! Én csak az árulóztam, Petó gyűlölte Gertrudis. Bátyám azt kérte, hadd beszéljem a nagyasszonnyal, de kis idő múlva láttok, hogy tömlözbe viszik. Ekkor rontottunk szobájába, de a királyné már halott volt. És Otto? Petó halált kiállta rá, de ez ifjú megmentette. Otto elszögött, s 7000 aranyat, mint a királyné tette el, távozott. Hazugság minden szabad! Vigyétek el! Király, gyertőzött koporsójára vágom a hatalom elé. Piroszlik még a véged rajta. Hát te voltál! Akárhogy is, de meg kellett halnia. Különben hazánk polgárháborúban esett volna el. Polgárháborúban? Szentülés lappangot mindenütt. Minden magyar szívesen megtette volna, amit én. Magyar! Azt hiszed, a magyarral mindent meg lehet tenni? A királyné Rúd öccse által megölte jó hírét nemzetünknek. Hallgass! Nem bírom tovább a szót! Vigyétek el, míg el nem bírálom! Te nem lehetsz bírája magyarnak, hisz neved jobban be van mocskolva az enyémnél. Lásd, hogy húzolják le opartok Petúcs házanépeit. Közben azt újongatják, éljen a király! Jó, ha senki nem áll ki itt sem mellett, majd megbírta a király. Állj ki bár! Király, én veled nem harcolok, szent vagy én előttem, jöjj meg! Majd én megbívom királyát. Atyám azt mondta, hogy királynék az ártatlanul ölték meg. Az ő szavára megbívom. Hova a film? Megbívni az orosz vagy ékolóval? Orosz van! Igen, először nyártottam. Semmit sem tudott Otto ízetlen terjedni. Biberek, halálos legyenek megvadának. Ó, hát ártatlanul halt meg ő! Királyi gyilkos! Vigyétek el! Ez Melinda éneke. Kértje, hogy ha meghal, ezt olvassam neki. Melinda! Melinda! Mondd, mi történt? Bánk rám parancsolt, ha Williams úr jött haza. Kis idő múlva felnyitották bánkházát. Alig tudtam szeretett asszonyom kimenteni. Alig élt már, s utolsó kérésre. Bánkomhoz volt. Nincs a teremtésben vesztett, csak én, nincs árvább, mint gyermekem. Nincs! Most mit tegyek? Atyám halálos ágyán ezt tanítottam. A legnagyobb fájdalmatokban és
királyként viselkedjetek, és legyetek emberségesek. Van, amikor kegyelem nagyobb büntetés alá áll. A büntetés ennek már írgalom. Nincs a teremtésben vesztes, csak ő. Nincs árvább, mint gyermek. Helyettem büntettél, Istenem! Magyarok! Előbb el méltán a királynék, mint magyar hazán. Gertrudis, a gyilkos szabad. Magyarok! Tudom, hogy szerettek, és kövessetek. Határnak rendületlenül légy híva a magyar. Bölcsőd az, majd a hírod is, mely ápol, eltakar. Nagy világon a kívül nincsen számodra hely. Áldjon, vagy verjen sors kezed, itt élned, halnod kell. Történt mindez az írás szerint 1213-ban, egy baljós esztendőben, éppen majdnem 800 esztendővel ezelőtt. Azt gondolom, úgy illik, hogy a főbb szereplők neve is elhangozzék. Utólag Bánk szerepében Szilágyi Tamást láthatták, II. Endrét Juhász Gergő alakította, Gertrudis Kereli Dorottya volt, Otto Varga István, Melinda Balázs Bernadett. Valamint Tine Sándor, Ardai Dávid, Mester Marcell, Tivadari Ádám, Lakatos Márk és Almás Gábor voltak a szöveges szereplők. Köszönjük az udvarhölgyek, a békétlenek, Tibolt kísérő és a táncosok megnyilvánulásait is, csak úgy, mint a felkészülteket, még egy záró tapsal.